Az APB Reloaded-et nem tudnám másként megfogalmazni, mint egy továbbfejlesztett, tökéletesített GTA San Andreas multiplayer szerver, tehát egy SAM szerver. Az a lényeg, hogy van két frakció, a rendőrök meg a bűnözők, és akkor egy ilyen kisebb open world világban kell kóborolni, és akkor becsatlakozunk egy csapatba. Tehát minden küldetésért változik, és akkor lőni kell egymást, mint mondjuk a csében. Küldetések listája nagyon érdekes, nem csak annyi, hogy egy sima deathmatch, team deathmatch, meg ilyenek, tényleg remek küldetések vannak. Vannak például olyanok, hogy egyszerűen csak egy területet kell védeni, mondjuk az ismerős, de általában az összes küldetés 4-5 szakaszból. És akkor általában az nyer, aki ezt az utolsó szakaszt megnyeri. Viszont aki az előbbi szakaszokat megnyeri, az az utolsó szakaszban előnyöket kap. Például vegyünk egy küldetést. Mondjuk a bűnözőknek az a feladatuk, hogy feltörjenek egy bankot, aztán elszállítsák a rejtekhelyükre, és aztán védjék meg, és így tovább, és így tovább. Ezeket kell megakadályozni a rendőröknek. Például, hogyha az első körben sikerül elrabolniuk a pénzt a bankból, akkor már vihetik is tovább, de ha nem sikerül, hogyha a rendőrök megakadályozzák, akkor az úgy nem fog neki sikerülni, akkor elbuklák a küldetést, meg egy csomó ilyen van. Egy dolog van, ami nekem nem tetszik ebben a játékban, mégpedig az, hogy a kezdőknek piszok, kibaszott, nagyon nehéz. Például nézzétek ezt, hogy most játszunk. Itt az a gyerekkel most idézőjelben lopakodunk, hát nem egy olyan játék. Tehát az a lényeg, hogy az alapfegyverek nagyon gyengék. Tehát nekem például kell az tunkolnom az ellenfelet egy jó 10-15 másodpercig, hogy elpusztuljon, de egy nagyobb szintűnek annak jó 3 golyót belém lő. Jó 3 golyót belépünk, ezt is nézzétek meg. Lőjük, kinyírjuk már, és hétig lőjük, azt nézzük, hozzánk jönnek, egyszer csak püf, meghalunk. Na de honnan? Ez is elég érdekes. Meg a zene, amikor meghalunk, szörnyű. Kezdő szinten ez is jó. Ez tökéletes példa. Ketten lőjük, akkor csomó talál, lőjük, semmi. Semmi, mindig semmi. Azt persze csak. Mit látunk? 2 másodpercet meghalunk. Na jó, tegyük fel félre a negatív dolgokat, nagyobb szinten ezek ellen lesz band. Kedvenc pozitívum a karakterkreálás, meg úgy az egész testre szabadság. Van két frakció, mint már említettem, a bűnözők meg a rendőrök. Csináljunk most egy bűnözők asztalt, eddig rendőrrel voltam. Mindig egy kis videót végig kell nézni, vagy hát nem muszáj végignézni, át lehet ugrani, amikor új karaktert csinálunk. A testre szabadság valami eszmetlen jó. Saját magunkat is meg lehet benne akár csinálni. De tényleg olyan szinten meg lehet csinálni, hogy a csúszkával kell szabályozni a dolgokat. Nem az, hogy választunk a haják között meg ilyenek, hanem van vagy 30 féle haj, és akkor azokat is külön-külön minden oldalán szinte minden hajtincsének a hosszát lehet beállítani. Ugyanígy lehet a szemével, a csöcsmérettel, akármivel. Egyszerűen eszméletlen a testre szabhatóság. Még a színeket is meg lehet szabni. Saját zenéket importálhatunk be. Nem tudok beszélni, bocsánat. Ez így szerintem eszméletlen. Be lehet szabni, hogy mikor mi menjen. Zene. A ruhákat is teljes mértékben testre lehet szabni. Viszont ahhoz előbb szinteket kell lépni. És meg hát természetesen meg kell venni a ruhákat. Akár itt is láthatjátok, mennyi kategória van. Most például ez a rendőrnek a ruháját tudom megcsinálni. Hát egyszerűen remek. Remek ültésre lehet őket szabni. Bőrcsekit lehet rárakni, akármit. Ugyanezeket meg lehet csinálni az autókkal is, mert hát az autóknak is elég nagy szerepe van ebben a játékban. Lehet mindenkinek saját autója, amiket le lehet spavnolni bizonyos helyeken. De ugyanúgy el lehet rabolni a bűnözőkkel el lehet rabolni, tehát mint a San Andreasban úgy, hogy ki lehet ütni az embereket, rendőrként meg csak felmutatunk egy igazolványt, és akkor ki is szállnak. Na, egész jó. Mondjuk az is hatásos, ha lelőjük az üveget. Valamelyik megáll, valamelyik meg megy egyenesen tovább, jó gyorsan. Nagyon jó játék.
ahhoz, hogy ezeket meg tudjuk csinálni, ezeket a testszophótóságokat, a pályák, tehát vannak ilyen kisebb mapok, vagyis hát 3 ilyen kisebb map van, van 2, aminél lehet rendesen harcolni, meg van egy az úgynevezett Social District, ez mi most láthatóak vagyunk, itt lehet menni, itt vannak mindenféle boltok, meg ilyesmi. Itt külön vannak a bűnözők, meg a rendőrök is ide, itt nem lesz lövöldözés. És ha már is jöttünk ide a karakterkreálóhoz, már kész is van a tökéletes új rendőrruhánk. Igen, hát a rendőrruha nem feltétlenül ne olyanra számítsatok majd, mint egy rendes rendőrruha. A rendőrök volt olyan, hogy meg sem tudtam különböztetni, és melyik rendőr, melyik bűnöző. Hoppá, az szaldózott egyet a kocsival. Itt például, ha jól emlékszem, most megyek a kocsival, a saját kocsimmal, de később lehet majd mindenféle kocsikat szerezni. Cadillac kinézetűeket, meg akármit. Mutatok még egy példát arra, hogy milyen az, amikor a rossz... Tehát amikor sokáig kell tunkolni az embereket. Igen, közül az csapattársam beszélem voice chat-tel. Hát én a voice chat-et nem tudom használni, mert nincsen mikrofon a gépemen, most is telefonnal rögzítem. Vagy 3 lövést beraktam a fejben, még egy csomót beraktam, és tessék, vagy 2 belém, és már meg is halok. Szuper. Régen bűnöző voltam, sokkal jobb szintű voltam, rengeteget játszottam ez a játékkal, ott már ilyen gondjaim egyáltalán nem voltak. Még egy csomó ideig tunkoltak, engem én meg 3 belőttem egy emberbe és meghalt. Úgyhogy van benne mindenféle SMG, sniper, shotgun, pisztoly, akármi. Egyből talán a közelharci fegyvereket hiányolom benne egy kicsit. Azok azért úgy jók lennének, tehát hogy mondjuk mit tudom én. Benyomom a V betűt és akkor előrend egy kést és akkor szúrsz kell, hogy újra töltés helyett például. Azt mondjuk hiányolom belőle. Az úgy illen hozzá. A játékot Steamen le lehet tölteni, 9 GB, akinek elbírja a gépe, az feltétlenül játszom vele. Mert nagyon jó játék. Igazából negatívumot nem tudok rá mondani, mert jó, egyedül ezt a nagy meg a kis szintűek között rengeteg különbség van, meg az, hogy a kis szintűeket egybe rakja egy meccseken a nagy szintűekkel. Olyan, hogy most a prémium meg a nem prémiumosok között is csak annyi megkötés van, hogy aki ingyen játszik, az lassabban fejlődik egy kicsit. De olyan, hogy most akik fizetnek, azok erősebbek, egyáltalán nincsen olyan. Annyi, hogy minden meccs végén kiírja, hogy a prémiumosoknak, azt hiszem, hát másfélszeresével, ha jól tudom, több pontot számol. Hát jó, be lehet szállni rendesen a kocsiba. Olyan is az egyik vezet, a másik lő. Most én például itt ebben a pillanatban még nem tudtam, hogy kell lőni, meg is kérdeztem. Mert már régen játszottam vele, régebben. Tényleg mindenkinek ajánlom a játékot. Köszönöm a figyelmeteket, viszontlátásra! Thanks.